nagyszülők, és itt van velem Dodó egy újabb minigémbe, amit úgy hívnak, hogy Color. Igen, sziasztok, én is veszem amúgy most a videót. Szóval majd láthatjátok majd a Dodó szemszögéből, és itt is van. Majd Marci belinkeli a csatornámat a... Na, csak úgyhogy most csinálta Dodó nemrég egy csatornát, szóval valószínűleg ez lesz első videója. Igen, első szóval. Hoppá. A IP majd ott lesz a leírásban. Igen. Eznek a játéknak amúgy annyi a lényege, hogy kapsz egy gyapjú szint, és arra a lapra rá kell állni, különben ha nem, akkor a többi eltűnik, és akkor te leesed. Jaj. Ó, de király vagyok! Meghaltál? Nem, csak előtted. Oké. Na, ki nyeri meg? Teremtőd. Tehát én fogok, tudod, hogy született győztes vagyok, tudod. Hát, biztos. Kinyitottam a blokkot. Piros. Piros. Nehogy meghaj. Piros, mint a... Nehogy meghaj. Csak ez az a jó, az a rossz benne, hogy itt van egy kis gyorsaságunk is, és ja, hát meg jég is van alatta, meg félgyapjú, de az nem tudom, hogy miért rossz. Hát, azért van félgyapjú alatta, hogy ne essen le a tép, hogy például csúszunk a jégen. Sárga, mint Kubinek a... Hoppá! Sárga, mint Jamás. Látod, milyen király voltam? Átugortam ide. Jaj! Hoppá! Majdnem lepottyantál. És kék! Mint a víz. Mit kapunk? Piros! Mint a sárga. Hányadik körben vagyunk? 14, 20-ig ki kell bírni. Nekem eddig 20 volt rekordom. De! Leestél? Na. Az good. Nem baj, még egy utolsó be. Oké, Blue Bull. Nem arra, már mentem egy arénába. Bocs. Semmi baj, én addig itt egyedül kibírom. Ha mennyinél vagy? 18. Te még mindig videózol? És 19 eddig még... Te még mindig videózol? Aha. Miért baj? Nem. Én is. Még mindig nem állítottam le. Jó, 21, megcsinálom 30-ig, aztán én... leestem, 22. Csinálhatnánk egy olyan Skype PvP-t, hogy mindkét szemszögből vesszük. Igen, majd lesz. Hát én részemről ennyi is lett volna ez a videó. Ha tetszett, akkor lájkoljátok a videómat, iratkozzatok fel a csatornámra. Na, én Dodó voltam. Akkor sziasztok!